kezdődik ez a film. Futás jelent, amit elbasszunk. De kilóg a két. Majdnem kiesik. Na, így most már stabil. Akkor is Adidas. Ez életű elesés volt. Faszom, pöcsöm. Basz meg, de koszos lettem hirtelen. Ezt nézzük már vissza. Hú, hogyan is tovább? Hát figyelj. Igen. Most élelem kell. Áll Isten. Értem. Tudjátok, a filmnek úgy lesz vége, hogy vége van. Buxus! Sír, sír, sír. Ne. Jason? Várj, nem neked a Lark. Merre mennél? Figyelj! Megmentelek! Futok! Dani, jól vagy, úristen! Mindketten meghaltunk. Vidi a truck. Figyeltem azt! Nyugodj, csak én vagyok, tudod, azokon. Nem tűnhetsz el, ha viszontlátás. Nem. Benne voltam akkor. Eljött a végítéle. Nem, én nem. Hát jó. Oxelnek egyszer elszakítottam a gázálaszmaszkját, és lényegében azt mondja, hogy én vesztettem volna el a kését, ami valójában nem. Mert miért? Nem. De Axel! Nem! És tényleg ő volt, bassza meg. Nem áll, létszi. Pedig ezt olyan sokan játszottuk már. Nyugi, figyelj, értsd meg. Nem kontárkodhatsz most már bele az arcom. Nem, tényleg? figyelj. Jétamadsz! Na, várjál! Egy dolog. Ősz van. És az egy nagy problémám van az egésszel, hogy megállsz. És ha jól érzem magam, nincs kedvem véget vetni semmi jó dolognak. Tudod, hol érez jól magad? Tudod, hol? Tudod hol? Anyádba érez jól magad! Az enyémbe! Ami pont ezt akartam. De valami lágyabbat kéne. Ez a legjobb az egészbe! És ha még egyszer kiabálsz, bazd meg, szétszakad a retinám, jó? What? De nem váltottam cipőt. Úgy csináltam, hogy saját elmét anyát picsája. Hogyan van? Ott megy a tütű. Na igen, várjál le. Ne idegesítsél.
Jó. Kötözzük egyet. Jó volt, jó volt. De mindegy is, mindegy. Takarolj már! Információval akartam önt. Rendben, oké, itt sem vagyok. Pedig információval akartam önt informálni. És akkor vele most egy picit álljunk meg. Már mit kéne most? Ja, hogy ezt is egyszerre mondjuk. Fasz ki! Állítsuk le, és akkor... Basszeg a kurva szárat, te föcs! Te fos! Igen, te! Egyszerűen harcoltál egy gazzal, most szépen tedd le, haladjunk tovább, és csinálja, csak just do it, jó? Te itt, menj arrébb. Mondom, arrébb. Úgy. Van vacsita, tedd meg ki azzal. Nézd már, látod, a seggembe áll egy áll. Menj arrébb. Hogy? Éhes vagyok. Oké. Nem így veszem fel a szellemet. Azt meg megint beleakadtam a falba, mint múltkor. Hajtsd le azt a szar! Ezt vegyük újra. Clark! Clark! Fája veszi. Újra vehetnénk? Nem. Jó, kikapcsol. Clark! Ne vegyél már. Ne vegyél már. Eskü, ez 10 év, mire meg lesz. Ha játszod? Van fenyed, igen. Ha? Mi? Na ja. Nagyon kócos vagyok. Menj vissza picit. Hé, menj már vissza. Menj már vissza. Gyerünk, menj vissza, gyere. Gyere, mutasd engem. Kócos vagyok. Aha. Hogy áll a hajad? Mint egy anakondái. Megy. A négeresen. Aha. Bazd meg! Nézd! Jó fasz van! Bezújtuk! Beszarok ki ez az alak. Most! Teheted velem! De tehetem, érted? Ez az! Megtette! Sáros lett a kibaszott nadrágom! Kurva! Hey! Ja, hol van a lila? Hol van a lila? Vajon hol lehet a lila? Várjál, hol lehet a lila? Hol a lila? Hol? Megvan a lila! Megvan a lila. Smoke weed every day. Az én feladatom születésem óta az volt, hogy önt előkerítse maga, megcsinálja az utat. Kap felszerelést. Menj vissza. Menj Már vissza. nekem úgyse szerepem, hogy van még? Tényleg ki lett. De nekem lesz mi szerepem? Nem. Na. Nem lesz szerepe. Szuper.